Hát egyrészt jó is, hogy ugye be van fagyva, meg hogy tél van újra, mert azért ugye ez szükséges egészségre az embernek. Ugye nincs annyi sok baktérium, boci, minden. Azt gondoltam, hogy ez a globális felmelegedésnek a következménye, és hát, hogy nem is lesz már nálunk ilyen kemény tél. Én azt gondoltam az évek folyamán, hogy nem lesz. És hát mégiscsak ez a 26-os év meghozta. Hát ez a klímaváltozásnak köszönhetően sajnos ez már egyre kevésbé fog megtörténni. Úgyhogy most kihasználjuk minden alkalmat. Ezt nem lehet megjósolni előre, hogy most mi lesz. Most melegszik, ez egyértelmű, a gleccserek is tűnnek el mindenütt, meg vízszint is emelkedni fog. Hát most igen, most szép. Most szép. Hiányzott már ez a tél. Hiányzott a tél, jól is érezzük maga, hát télnek olyannak kell lennie, amilyen.